Nektek is volt kiskorotokban olyan barátnőtök, akivel külön-külön angyalok voltatok, együtt ördögök? Nekem volt egy olyan barátnőm, akivel el kellett, hogy tiltsanak minket egymástól. Szóval tényleg amúgy nélküle eszembe nem jutottak volna azok a dolgok, amiket megcsináltunk. Például elsősök voltunk, amikor megpróbáltunk minden egyes óra alatt kikéreckedni közösen a mosdóra. És hát sajnos néha egy-egy tanár kiengedett minket együtt. Életem. Ebből az lett, hogy mi ilyenkor 15-20 perceket pultosat játszottunk a WC-be. Igen, pultosat. Ennek a játéknak az volt a lényege, hogy volt egy ilyen kis sarokrész, oda el kellett képzelni a pultot. Mögé állt a kocsmáros. Másikunknak pedig be kellett jönnie, és el kellett játszania, hogy hú, de be van baszva. És minél hitelesebben el kellett játszani, hogy szia Julikám, dobjál már meg egy csapolttal. Ja, nagyon éltük. Aztán farsankor pedig kaptunk ilyen kis boszorkány formájú tollakat. Azzal pedig belülről összefirkáltuk a hófehér WC ajtókat. Nem tudom miért. Nem szoktam rongálni. Ja, szóval fölírtuk a kedvenc számainkat, meg hogy milyen jegyeket szeretnénk kapni, csillagos ötös, szerelmeink nevét. És most jön a legrosszabb. Napköziben a másik csoportnak az osztályába voltunk, és délutánonként eljátszottuk, hogy mi nem vagyunk olyan jól, úgyhogy szeretnénk benn maradni az osztályterembe, ahelyett, hogy kimennénk az udvarra. És ezt azért csináltuk, mert a másik osztályba, hogyha valaki jó gyerek volt, akkor kapott ilyen csillogós matricákat. És mi hatalmas matricagyűjtők voltunk, matrica függők voltunk. Úgyhogy szegény másik osztály összegyűjtött matricáit mi fogtuk, és leszedegettük a papírjaikról. Nem is értem, hogy gondoltuk, hiszen tökre látszódott. Mondjuk próbáltuk picibe adagolni, mindig csak egy-két matrica tűnt el. Meg is kaptuk érte az osztályfőnökünket, a szüleinket behívatták lemosni a WC ajtókat. Ne legyetek ilyen rosszak, és ne csináljatok ilyen csúnyaságokat. Aztán eltiltottak egymástól nagyon helyesen, és miután megnormálisodtunk, még évekig legjobb barátnők voltunk. Innen is elnézést azoktól a gyerekektől, akinek tönkretettem akkor a matricával az életét.